azok csumi állathírem van. Éces vagy? Nem. Szombaton a szülinapomra anyám megígérte, hogy elmegyünk a Casa Bonitába, és vihetem három barátomat is. Fú, a Casa Bonita! Az egy bazi nagy mexikói étterem, de vannak benne szakadékok, meg szörnybarlang, meg mindenféle állat. Olyan, mint egy Disneyland, csak kajákkal. És most szombaton, állat! Casa Bonita, Casa Bonita, kaja fia egy buli ezerrel, Casa Bonita! Ki mondta, hogy te jössz? Hát... azt mondtad, mehet a három barátod. Igen, barátom, de te nem vagy az. Ne menjél már, mégis kit vinnél ezt Stan és Kenny után? Butters-re gondoltam, ő is meghívott a szülinapjára, illik viszonozni. Butters! Pont azt a segjukat, mi miért? Mert ő legalább nem genyózik velem. Én sem genyóztam veled soha. Ja persze, csak állandóan beszólsz és szivatsz, mert zsidó vagyok. Kyle, mikor vetettem én a szemedre, hogy zsidó vagy? Igen, te meg egy büdös zsidó! Hülye zsidó! Fogd be a pofád a zsidó! Gratulálok zsidó! Zsidó! Pofa be zsidó! Zsidó vagy! Büdös zsidó! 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 A zsidóknak nincs ritmusérzékük! Baszodjál meg! Na jó lesz, amit van azt az egy esetet! Mindig köcsögösködsz velem, ezért nem hívlak meg! Kaj, figyelj már ide! Nekem a Casa Bonita a világ 8. csodája! Én belehalok, ha nem viszel el, létszik! Sajnálom, döntöttem! Akkor meg a nem is akarok menni a tetve születésnapodra, inkább itt rohadok egyedül, mint a neked nyaljak egy egész napon át! Ezt beléd, tövig! Figyelj, ne haragudjál, Kyle! Én nagyon szeretnék elmenni arra a helyre. Bocsán, nagyon hülye voltam, de ismersz, tudod, hogy mondok mindenfélét, ahogy te is, de spongyált rá, lépjünk túl rajta! Nem jössz el a sülinapomra! Akkor a k***t az egy dögöljével kívánom, hogy kurvára dögöljével!